Kedves barátaim, most nekünk kell lenni azoknak, akik az őrszemek lesznek Magyarországon. Akikben rögtön meg kell szólalnia a figyelmeztető csengőnek, ha orosz segítséggel épülő, 30 évre titkosított atomerőműről, miniszterekkel haverkodó, lépfenés marhahúst előállító földbirtokosokról, Gucci táskát lóbáló és idős embereket hasbarúgó kormányzati tanácsadókról hallunk. Az európai szó szerint is mondhatnánk, kikötött a kormányzati korrupció. Hiszen Tibor István, Orbán Viktor veje önkormányzati segítséggel pályázat és árverés nélkül jutott hozzá a keszthelyi kikötőhöz. A demokratikus koalíció az ügyben kikérte a keszthelyi önkormányzattól a kikötők eladásáról szóló iratokat, és erről döntő zárt ülés jegyzőkönyvét. Ezeket kiadták nekünk, de támasztottak egy feltételt. Idézem. Azt mondták, nem beszélhettek róla senkinek, nem mutathatjátok meg senkinek, mert idézem, az veszélyeztetné a közfeladatot ellátó szerv törvényes működésének rendjét. Tehát nem a korrupció a törvénytelen, hanem az, ha azt megtudják az emberek. A törvény tehát nem minket véd a korrupciótól, hanem a korrupciót védi tőlünk. Világos üzenet ez a keményen dolgozó emberek, akikről Orbán az évértékelőjén beszélt. Csak dolgozzanak keményen, ne tegyenek fel kérdéseket, és ne kíváncsiskodjanak. Majd ők gondoskodnak a közös vagyunk sorsáról. Szégyen, gyalázat! Eladtad a hazádat! Szégyen, gyalázat! Eladtad a hazádat! Szégyen, gyalázat! Eladtad a hazádat! A Nemzeti Nyomozóiroda korrupció és gazdasági bűnözés elleni főosztálya. Miért kell mégis itt demonstrálnunk? Mert a magyar bűnöldözésben egyre inkább meghonosodik egy nem kívánatos gyakorlat, a feljelentés elutasítása, azaz a büntető eljárás csírájában történő elfojtása. Itt van például Juhász Péter feljelentésének az esete, melyet nyomozás elrendelése nélkül még feljelentésként utasított el a nyomozóhatóság. Pontosan 12 hónapja tettem feljelentést az ajánlásgyűjtések során elkövetett visszaélések miatt, és pontosan 12 hónapja nem történt semmi. A jó munkához idő kell! Egyértelmű bizonyítékokat adtam át, például hangfelvételt, hamisításra szánt ajánlóíveket, amelyekkel kellően rövidre lehetett volna zárni ezt az egész procedúrát. Talán sokkal elnézőbb lennék, hogyha egyszerű korrupciós ügyről, személyes adatokkal való visszaélésről lenne szó. A történet azonban ennél jóval árnyaltabb, ugyanis választási csalás történt. Nevetséges és egyben szánalmas, hogy a saját magukra szabott választási rendszerben is 4 milliárd forintnyi közpénzt kellett kiszórni az ablakon ahhoz, hogy megszerezzék a kétharmadot. Diktátor! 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 Bevallom, nem gondoltam, hogy 5000-nél többen leszünk, ezért ilyen a hang, és elnézést kérek tőletek,
legközelebb nagyobb tüntetésre készülünk. Nem hagyjuk ugyanis, hogy szétlopják mindenünket. De a legnagyobb probléma az, hogy magát az államot lopták el. Magát az államot kebelezte be a Fidesz, ezért van az, hogy a Nemzeti Nyomozói Rada hazugságokat ír le egy szövegbe, amivel nyomozást kéne indítania. Hazugságokat ír le a határozatába, és nem nyomoz. Ezért van az, hogy Polt Péter bevallja, hogy amióta ő vezeti az ügyészséget, harmadára csökkent a korrupció elleni nyomozás. Bevallja! Van képe azt mondani, hogy tudja, vizsgálatot indít saját maga ellen, ahogy Vida Ildikó is, ahogy mindegyik saját magát vizsgálja. Mi ezt nem fogjuk hagyni. Nem hagyjuk, hogy elvegyék az országunkat. Azt most döntsétek el, hogy mondjon le, vagy börtönbe, vagy lehet együtt a kettő egymás után. Mondjon le, börtönbe! Március 28-án minden párt bevonásával, minden civil bevonásával országos tüntetést szervezünk.